Bergvíz. Túlélés. Túlélés pityókával. De fine hé. Suleva magnifico. Nézd meg. Hol akar. Mit csináljunk? Így alatt egy Dehogy nem, fölrakjuk mindjárt estére. Jó? Szervusz. Szervusz. Ezek apám, mit csinált a késemnél? Mit csinált a halálma késedben? Videózzuk ott. Egérzük? Nagyon. Nem én voltam. Te nem. Nem baj, ember, add a... Nem az is, hanem a... Hát így vetted. Így vetted már. Vettem. Igen, igen. Ő, de fány, hé. Fáj, nagyon fáj. Nagyon fáj. Jussi papa. Jussi papa. Papaj még. Jussi papáj meg. Zahar, ai grijă la zahăr. Băi, Nicu, ai prins ceva? Am prins un caras mare.